Mi van? Most veszik? Jó. Gyere, álljunk fénybe. Na, de én oda nézek, mert hanem azt hiszik magunkat nézik. De hangot veszel? Vesz. Akkor még lehetne elvileg megosztani a nócokat, de úgy döntöttünk Danival, a kollégámmal, hogy... Hát csak meg van egy cse. Úgy döntöttünk Danival, a kollégámmal, hogy kisorsoljuk már most, mert 12:49 van. Egyet csalunk. Nem. Átkapcsolunk a Facebookra. Görgetem, mind a 2400 notes megosztóból. Megállt a tekintetem. Mi a Adri Tóth. Adri Tóth. Tóth Adri. A mai nyertesünk. Funky, várja. Funky!